Sziasztok, ez a Boroskóla, egy gasztrokulturális műsor. Elérhető borok, egyszerű kaják. Tavaly is a pécsi borvidékről egy cirfandlival kezdtünk, és most is egy pécsi borvidéki bor lesz. És egy Chardonnay-val fogunk kezdeni, amelyik a 2021-es Pannon Borrégió Top 25 listájába bekerült. Belvárt pincészet. Bevallom, egy kicsit elfogult leszek, mert hogy ugye mi is pécsiek vagyunk, és én szeretem a helyi borászoktól vásárolni a bort, és kimondottan szeretem a belvárt borokat. Ezt nagyon gyakran említed. Pécstől 20 kilométerre Hásádjon található meg ez a pincészet. Elég nagy területről szedik a szőlőt, de azért mégis ugye a szubmediterrán éghajlat az jellemző, és bár ugye fehérborban erősek, de hogy ezek a fehér szőlők nagyon szépen beérnek. Pécsi borvidéknek 3 körzete van, és az egyik körzet, ez már lent van, ez a Baranyai dombság, tehát ez egy löszös talaj. Ezek inkább ilyen gyümölcshangsúlyosabbak, kerekebbek, nincs az a sav benne, de egyébként én megtaláltam ebben a borban a savasságot. Ez egy gépesített pince, tehát a szület is gépesítve zajlik. Ugye a Chardonnayról beszéltünk már, hogy azért sok helyen megterem, de hogyha egy melegebb vidékre kerül, akkor ott azért kiéghetnek a savak. Úgyhogy nagyon fontos, hogy jól időzített szüretbe szedjék le a szőlőt. Igen, én is úgy érzem, hogy lágyabbak a savai. Hát nekem sárga dinnye jut az eszembe róla. Ilyen tipikus Chardonnay illata van. Nekem zöldalma, meg a fehér húsú barack. Én megszoktam, hogy kicsit krémesebbek ezek a sárdonnék, de ez zöldalmás illat, amit említettél, illetve ízben is megjelenik egyébként. Ez nagyon jól áll neki. Igen. Annyit tudok róla, hogy reduktív technológiával készült. Ugye ennek az is a célja, hogy a szőlőnek az elsődleges íz és illatjegyei megmaradjanak, de ebbe a borba egy pici fatipli került. 2 iskola van, az egyik ez a ropogós zöldalmás, az a nagyon klasszikus tartályos, inkább kicsit előbb leszedett, leszüretelt szőlő. Még van az, amit hordóban érlelnek, kap egy kis pörkölt tölgyaromát, és ez fokozza a krémességérzetet. Alapvetően benne van a fajtában, még tartályban is ez a krémes karakter, ez inkább csak így ráerősít. Itt most kapott egy kis plusz fa hatást, ami szépen ráerősít erre az érzetre, és szerintem jó az arány, és valahol félúton van a 2 között. Hát látszik, hogy elég olajos ez a bor, vagy hát nem tudom. Szerintem a színén is, meg magán, ahogy így pörög a pohárba, sokkal ilyen sűrűbbnek tűnik, vagy ilyen olajosnak tűnik. És ez van ugye a glicerin miatt. A glicerin ugye egyfajta látságot ad, vagy kölcsönöz a bornak, és én ezt érzem is egyébként a számban. Jó neked. A glicerin egy 3 értékű alkohol. A testesség érzetét adja a bornak, attól tartalmasabbnak tűnik. Mit teszünk hozzá? Hát ugye ha már Chardonnay, és bár nem fahordós, de azért szerintem a krumplis, vajas dolgok jól mennek hozzá, úgyhogy nem fogunk nagyon mellélőni, hogyha készítünk hozzá egy vajaszsályás nyokkit. Szuper elképzelés, én imádom a nyokkit, és meg is fogom csinálni. Nem vagyok hajlandó nyokki tésztát keverni. Én annyit fogok még hozzátenni, mint extra, hogy egy nagyon picit rá fogok pirítani serpenyőben. Én fontosnak tartom, hogy az ételek eltérő állagúak legyenek. Legyen krémes, ropogós, és itt egyszerre fog megjelenni a krémes és a ropogós. Szupermarketekben azért nagyon nem kapni zsáját, de én például a kertemből hoztam.
Tök jó megy hozzá ez a val. Néhány perc alatt elkészíthető, És isteni. és isteni finom. Kövessétek a csatornánkat. Mert 2 hetente új részekkel jelentkezünk.